hasznos oldalak és információforrások. Ezt a VG Insights-ot hoztam itt példának több esetben. De vannak hasonlók, igazából a Google ki fogja neked dobni, és honnan tudsz mindenféle statisztikákat szerezni, amivel ugye amikor árazod a játékodat. Hogyan árazod be a munkádat? Erről fogsz egy csomó blogot, meg tanácsokat találni, sőt a Steam-en való megjelenés az egy marketinges szakterület sok szempontból. Tehát ennek azért praktikus utána menni. Viszont ehhez különböző adatokat erről a VG Insights-ról és erről a GameAnalytics.com-ról fogsz tudni beszerezni. Azért nem a Game Analytics-et hoztam, mert regisztrálni kell, és itt ide meg nem, tehát itt egyszerűbb volt kattingatni. Aztán van egy harmadik oldal, amit nagyon sokszor fog veled szembe jönni, de nem biztos, hogy az a legjobb, mert ez a VG Insights ezeket jobban tudja, de egy jól rendszerezett oldal, ez pedig a steamdb.info, de Google is ki fogja ezeket dobni. A lényeg, hogy tudj róla, hogy el tudsz ebben merülni, és utána tudsz menni, hogy mit, hogyan lehetséges. Aztán fontosak még, ugye a Steamnek van egy ilyen statisztikai összesítő oldal, ez a Steam Chart. Ez sok szempontból, hogy hogyan futnak a játékok és a többi, tehát ilyen módon is kapsz infókat, de ami nekünk most ebből lényegesebb, hát most el nem kezdem megkeresni, de itt van hardware és software survey, tehát hogy ugye a Steam ott fut a gépeken, és látja, hogy milyen hardvereket használnak. És ez azért is lényeges, mert amikor fejleszted a játékot, azért praktikus tudni, hogy az átlag embernek milyen vasa van. Mert hiába van neked i9-es procid, meg 4090-ed a gépben, meg 64 GB. Olyan játékot kell csinálnod, ami jó zsinál el fog menni, mert különben nem fogja neked odaadni azt a, nem is tudom, $21.99-et, sőt azt az $5 sem, mert nem megy a gépén. Szóval ilyen megközelítésekből is egyébként itt praktikus a Steamnek az oldalát böngészgetni. Abból ki fog derülni, hogy most nagyságrendileg egy olyan 3060-as RTX kártyánál járunk, ami ugye a legnépszerűbb, de azért még mindig rengeteg 1660, 1650 van kint, vagy a 3060-asnak is, ugye a mobil verziója és a többi. Oké, aztán, csak most itt visszatekertem. A híroldalakkal kapcsolatban csak annyit, mint információforrás, hogy igazából mindegy, hogy honnan informálódsz, de informálódj. Próbáld tartani a lépést a trendekkel, mi történik a játékiparban. Akár olyan módon is, hogy persze azért, hogy milyen játék megjelenések vannak, és a többi, de egy picit azért tekints ki a technológiai oldalra is. Akár olyan módon is, hogy milyen új hardverek jönnek ki, AMD-nél, Nvidia-nál, Intelnél, akár olyan módon is, hogy milyen új technológiák jelennek meg a VR-ban, a mesterséges intelligenciában, hogy legalább információd legyen róla, de leginkább azt, hogy ahhoz a szakterülethez, amivel te foglalkozol, ott mik azok az újdonságok, amik könnyíteni fogják a munkádat. Nagyon sok alkalmazás, nagyon sok webfelület, nagyon sok AI opció jelenik meg, és jóformán van olyan is, találkoztam olyannal, jó mondjuk nem játékfejlesztésben, más területen, hanem kiderült, hogy basszus, hát ezzel egy 3 napos melót meg tudok spórolni. Oké, de és itt még egy kis érdekességet hoztam. Ez az, amit talán már korábban ugyancsak említettem, hogy ugyan egy 2022-es cikk, hát ezt most nem mondom, hogy hogyan keres rá, de nagyságrendileg itt összesíti azt, és ebben találtam én azt az infót, hogy nagyságrendileg a top 10%-a az indie fejlesztőknek $1 millió fölött tud összebevételt realizálni a Steamen. És akkor itt vannak róla ilyen infók, hogy nagyságrendileg, tehát hogy amikor valaki mondjuk ilyen átlagos, ez nem tudom hány százalék, de a top, aki 3.655.000-et keres, ő 4,5 játékot ad ki átlagosan. Ugye itt ne csak arra gondolj, hogy egy játékod van és irdatlan siker lesz, hanem arra is, hogy kirakod az első kis projektet, nem sikerül. Kirakod a más, jobban sikerül, a harmadik meg majd még jobban, a negyedik meg még annyira se. De közben eltelt 5 év, és ugye szépen mindegyikből csordogál egy kicsi. És lehet, hogy életed végéig meg tudsz élni annak a jogdíjaiból. És ha aktív fejlesztő vagy, akkor ugye folyamatosan tudod ezeket kifelé tenni. És nem szabad feladni, ezért is mondom, hogy kell a kitartás, kell az elkötelezettség, mert tehát egyszerűen nem szabad ezt a dolgot feladni. Tehát csinálod, és majd egyszer lehet, hogy neked is beüt a nagy dolog, és jön a milliós kasza, de az is lehet, hogy csak szépen egy nagyon tisztességes bevételre tudsz szert tenni. Indiként.
Ugye a játékfejlesztőknél meg valami, nem is tudom, valami $45,000 indul az alapfizetés, ilyen világszintű is, a survey, tehát felmérés szerint, és vannak olyan játékfejlesztők, akik nagyon kerékvágják a dolgokat, és ilyen $150-200,000 keresnek, és ezek nem a game designerek, meg a Kojimák, meg az akárki, hanem azok az emberek, akik dolgoznak a stúdióknál. Kérdésekre nézzek még rá. Krisztiánnak van egy kérdése. Magánszemélyként és egyedüli fejlesztőként ki tudom adni a játékomat? Volt már erről szó, de egy ponton lefogyott a böngészőm és lemaradtam erről. Igen, ki tudod adni. Van egy papírmunka vele. Igazából ez Magyarországon egy picit körülményes, főleg azért, meg külföldi bankszámos számot kérnek, ezt egyébként tudod teljesíteni vállalkozásként, tehát tudsz Unióban bárhol. Revolut, tehát ki sem kell mozdulnod a gépről, tudsz külföldi számot nyitni. Most ezt a Revolutot ezt nevet készpénznek, mert ugye változnak a dolgok, de akár egy opció lehet rá. Vagy a másik, hogy azért vannak olyan lehetőségek, hogy ilyen $500 lehet egy vállalkozásod valahol. És hogyha valamiben látsz perspektívát, beleteszel 3 éve munkát, akkor meg nem tudom, fölvásárolsz akármennyi asztetet, meg nem tudom, kifizeted a kis indiait, hogy kis goblinokat faragjon neked, meg zenét veszel a nem tudom én kitől a projektethez, akkor nem azon az $500 fog már elcsúszni a dolog. Igen, rengeteg Magyarországon is nagyon sok ember van, aki indiként egy személyes projektben adja ki a játékát, vagy játékait. Oké, na, én úgy gondolom, hogy itt ezzel a szép képpel érünk a mai alkalom végére, és ránézek még a kérdésekre, hogyha esetleg valami befut, mert éppen 2 percünk még van. Viszont ha nem, akkor megköszönöm nektek, hogy itt voltatok. Tegyétek ezt legközelebb is, további szép estét mindenkinek, legyetek jók, és nagyon remélem, hogy találkozunk még a következő képzéseken, tanfolyamokon, élő, akár ingyenes, akár egyéb webinárjainkon.